De letekertem. Akkor hol van róla a Hát csap? én fogalmam ki. Én oda letettem, azt annyi volt. Hát mit tudom ezt? Én azt tényleg nem tudom. Ott volt. Ez nekünk át keletkezett ezáltal, tehát Azt levettem, azt annyi volt. Ez így... Letekertem és ennyi volt. Én nem dobom el a csapot. hát ez le van törve. Én nem törtem le. Jó. Lehet, hogy valaki Figyelj, letörte. majd Én a nem csapot törtem le. kifizetem, Vegyed, Peti, nyugodtan, vegyed. Fasz a gyerek vagy, tudod? Jó, semmi Jó. van. A csapot ne vidd el onnan. Hogy tenném már el? Miért ne tenném már el? Meg a boilert kapcsolt kívül szívesen elmentek, jó? Azt ki is kapcsoljuk befején. Jó, oké. Rendben, Az semmi között egyébként a boilerhez, haver. Az a kérdés, hogy Figyelj, majd én visszakötöttem tudom, ezt, hogy nekem mihez Az a van boiler, figyelj csak ide, haver. Az egyik boiler az enyém, tudod? Elviheted nyugodtan nekem, csak a Nem hiszem fogyasztása kell, ami most az enyém. Nem a tiéd, De haver. most az Soha enyém a a büdös fogyasztás. életben nem lesz a tiéd. De mondom, most a fogyasztás van, és Soha nem hétfőtől elő foglak venni, Soha hogy ez a nem lesz. fotisztáskodás itt neked elég bűnös lesz. Ki a faszom vagy te, hülye gyerek? Majd megtudod. Ki vagy te? Na. Bunkó gyerek. Jó, oké, ezt vetted, ezért még külön fogsz elég sok pénzt fizetni, maradjunk ennyibe. az a kérdés, hogy visszakötöttem esetleg, vagy? Visszafizeted, persze. Most egyelőre van még egy ilyen csapat? Persze, hozom a Tehát másik. én ezt rendezem meg mindennek, Jó, holnap persze. elmegyek, veszek egy izét, hát ezen nem múlik. Jó, rendben. Csak majd a foci csapat ki fogja fizetni. Köszönöm. Nem, mert itt most megint kárt okoztak. Zárta vizet. Nem, letörte a csapját, az meg ilyen. Csapot meg izé. Hát ez hülye.